25 éves az őrsújfalui ésszínház. Igaz, a község amatőr színjátszása sokkal nagyobb múlttal rendelkezik, a nevüket pedig csak 1996-ban vették fel. Mégis kerek évfordulót ünnepelnek, hiszen úgy döntöttek, létezésüket, amolyan hivatalosan, attól az évtől datálják, amikor első alkalommal léptek a nagy nyilvánosság elé a 40. Jókai napokon. Váradi Kornélia és Panyi Zoltán a jelenlegi csapat szakmai rangidősei, ők már a régi őrsújfalui színjátszókört is erősítették. És az sem elhanyagolandó tény, hogy az és minden egyes produkciójában szerepelnek. Számukra az és az életük elválaszthatatlan része. A második családom, a hely, ahol a mindennapok stresszes dolgait az ember kiengedheti, egy nagyon szoros baráti társaság. Az érdekessége az, hogy akik közénk jönnek fiatalok, azok ugyanolyan szoros barátságban lesznek. Előadás után, amikor megkérdeztem a nejemet, hogy milyen volt, akkor azt mondta, ha ott lettem volna, megpofozni. Innen sejtettem, hogy talán sikerült. A színpad az egy felelősség. Ott egymásé felelősséget vállalunk. Én felelősséget vállok a többiekért, a többiekre pedig rámerem bízni magam, és ezért alakul ki egy olyan kohézis, egy érzelmi kapocs is a társaság között, ami a mai napig ezt működteti. Szabó Csilla súgóként kezdett az ésben, aztán játszott, majd kisebb darabok rendezését vállalta, közben képezte magát, és 2003-tól az őrsújfalujak állandó rendezője. Szeretjük egymást még akkor is, hogyha épp dühös vagyok a másikra, vagy úgy érzem, hogy megbántott, vagy úgy érzem, hogy nem értékeli eléggé azt, amit csinálok, mert én is hiú vagyok, emberből vagyok. De akkor is, tehát hogy az alap vezérfonala ennek a szeretet. Az és tagjai gyerekeiket is bevonták az előadásokba, és fiatal tehetségeket is megszólítanak. Az új generáció lassan, de biztosan tanulgatja a színház csinálás csinyát, bínyát az öröki fiú elődöktől. Máté fél éve került a csapatba. Az emberek annyira őszinték itt, hogy nem látok semmi olyan sallangot, amit a másik felé generálnánk. A másik dolog, meg ami a szakmaiságot illeti, én hihetetlen biztonságban érzem magam a színpadon ezekkel az emberekkel. Nagyon biztonságban. Tudom azt, hogyha hibázok is, az is olyan esés lesz, hogy valaki elkap. Az Észszínház tagja a Magyar Színjátszó Szövetségnek, amely a magyar amatőr társulatokat tömöríti. A szervezet elnöke évek óta figyeli a csoport munkáját, az évfordulós bulin is köszöntötte az őrsújfalui színjátszókat. Az előadások, amikor megszületnek, ha mindenki mindennel egyetért, akkor ez egy olyan langyos lesz az előadás. Na most az Észszínház előadásaiból olyan 3-4 előadásukat láttam, és ez mindegyikre jellemző volt, ez, hogy az egyéniségre építve, és hogy érezhetően küzdelmesen viták és feszülések közepette alakult ki egy-egy előadásnak a végleges formája. Az ünnep emlékezés is egyben. Mindenre, ami volt, de elsősorban a szépre és jóra. És azokra, akik oly fontosak voltak a csapat számára, de már nem ünnepelhettek barátaikkal, társaikkal. Panyi Béla idén februárban hagyta el az árnyékvilágot, Kispéntek József halálhíre az ünnepi gála reggelén érkezett. Hozzájuk nekik is szóltak a köszönet szavai, az emlékezés pillanatai. Béla, amikor megbetegedett, és már kiderült, hogy nagyon komoly beteg a férjem, akkor nem volt olyan nap, hogy az és ne állt volna mellettem. Mindenbe segítettek. Minden nap volt valaki, aki ott volt mellettem, és jött velem a kórházba. Jóskát én mesteremnek tartom. Nem volt a mesterem, most is a mesterem, és örökké az lesz. Tőle tanultunk meg, hogy kell színházat nézni,
hogy nagyon-nagyon sokszor előfordul az, hogyha látunk egy előadást, utána azt mondjuk, hogy Jóska erre azt mondaná, hogy... Az és már rég nem csak színház. Képzéseket, táborokat szerveznek, létrehozták saját fesztiváljukat, az ECHO szekeret, amelyen nincs zsűri és díjazás, mindenki mások és saját örömére játszhat. Társadalmi munkában igyekeznek rendbe tenni Őrsújfalu rogyadozó kultúrházát. És közben jókat játszanak. Öröm színház az övék. A szó legszorosabb és legjobb értelmében. Tudsz játszani? Tudom. És szeretsz is? Én szeretlek is. Köszönöm.